Sziasztok, én Geri vagyok, üdvözöllek titeket a csatornámon. A mai videóban a laptopomba fogok memóriát bővíteni. Most van benne 2x8 GB, összesen 16 GB, 3200 MHz-es CL20-as RAM. Ezt fogom bővíteni 32 GB-ra, és ugyanúgy 3002 CL16-os lesz. Ugye itt, hogyha hasonló laptopotok van, akkor látni fogjátok, hogy kell szétszedni, illetve hogy néz ki belülről. Na, kezdjünk is neki. Leterítek ide egy kis ezt a tokot, ami hát ez egy másik laptophoz volt, de ebbe szoktam rakni, hogyha a táskába hordom, és akkor így nem karcolódik össze a túloldala. Na, rögtön itt a jobb alsó sarkán ez a csavar, ez valami biztonsági záros, vagy én nem tudom, de ez nem jön ki soha, csak úgy, hogyha kicsavarozom, hanem kicsit rá kell segíteni, én egy ilyen csipesszel szoktam. Látjátok, itt már nem jön ki, csak körbe forog, és akkor ilyenkor alányúlok. Hát, és így szar amúgy kiszedni. Megpróbálok még csavarni, mert amúgy nem most talán. Tehát nem tudom, hogy ezt miért kellett így megcsinálni az Asusnak, egyébként ez elég rossz dolog, hogy szépen fejezzem ki magam. De mindegy, én ezt már párszor szétszedtem, mert ugye kitakarítottam, hasonló, újra pasztáztam már Thermal Grizzly Cryanout Extreme-mel, és így jobb lett a teljesítménye a processzornak. Meg hát használtam, vettem egyébként, és alig használt, meg ilyenek azt mondták, és olyan szinten tele volt porral, hogy a ventilátornak a lapátjai között nem volt üres hely, mert helyette porcica volt masszívan bele evődve, vagy hogy mondjam, tehát nem voltak a lapátok között hely. Egyébként a csavarokat úgy szoktam, hogy egy ugyanolyan formába lerakom magam elé, mint ahogy kiszedem, és akkor, amikor rakom össze, akkor ugyanoda rakom vissza, mert ugye itt változnak a csavarok hosszúsága, menet hosszúsága. Egyébként a múltkor csináltam egy régebbi laptopot, tehát azoknál még a szerelhetőség sokkal könnyebb volt. Még láttam olyat is, hogy oda volt a csavar helye mellé rajzolva, vagy 1-től 4-ig, hogy hanyas csavar való bele, mert hogy ott is másmilyen hosszúságú volt. Itt szerintem már direkt úgy csinálják meg, hogy vidd szervizbe, de laikusként ne tud megcsinálni. De egyébként így sem bonyolult. Csak azt akartam ezzel mondani, hogy annál azért jóval felhasználó barátabb volt, meg jó, nehezebbek voltak, meg ilyenek, de volt egy kis fedél, levetted, ott volt a RAM, bármikor tudtad bővíteni úgy, hogy anélkül, hogy le kelljen szedned az egész hátlapot. Na de beszéljünk erről a laptopról. Ez egy Asus TUF Gaming A15 FA 506QR, pontosan a típusa. Egyébként tök jó kis laptop, tehát van benne egy Ryzen 5800H, hát ugye alapból 16 GB van benne memóriából. Hát nem tudom, hogy gyárilag én úgy láttam, hogy 1 terra M2-es SSD-vel adják, de az enyémben csak 500 GB volt egyébként. Pedig az első alkalommal nehezen jött szét a burkolat. Szóval túl sokat nem szerelték, lehet, hogy ez volt olyan verzió is, ki tudja. De én ezt bővítettem még egy 500-assal, egy Samsung 970 Evo Plus, remélem most nem mondom rosszul. A gyárit meg átraktam
másik foglalatba, és most van benne egy tera. Na jó, folytatjuk itt alulmunkát. Egyébként ez a kis gitárpengető, ez nagyon jó az ilyenekhez. Én még vettem egy 5000 forintos csavarhúzó készletet is, abban minden van, ami ilyen laptop szereléshez való, vagy telefon szereléshez. Bár telefont nem szoktam szerelni. Szépen szét kell feszegetni. És akkor tovább folytatva, van benne még egy 3070-es videókártya. A kijelzője az Full HD, de én direkt nem is akartam Full HD-nál nagyobbat, mert hogyha játszani akarok, akkor mivel köztudott, hogy a laptopban hiába van mondjuk ugyanolyan videókártya, egy asztali gépbe való 3070-es, az sokkal erősebb. Szóval 144 Hz-es kijelzője van. Most az, hogy a 144 Hz-et ki tudjam hajtani, ez bőven elég itt a Full HD felbontás. Nem szeretem feszegetni, egyébként mindig a rossz érzés. De ezt így kell. Hát itt nem akar ez az oldal szétjönni. Na de végül csak megadja magát. Még itt kell kipattogtatni. És le is jön. Tehát így néz ki belülről egyébként. Egyébként, hogyha le akarjátok szedni a hűtését, mindenképp azzal kell kezdeni, hogy az aksiról a kábelt lehúzod. Ugye ez alatt van a memória, és akkor itt van a másik. Elvileg. Ez így úgy látom rá van ragasztva, mindegy, először kicserélem ezt. Ugye itt ezt széthúzom, és már kint is van. Egyébként úgy látom, hogy ezen gyárilag van egy ilyen hő vezető kis fémlap. Ezt át fogom rakni az újra. Egyébként az új memória az egy Kingston Fury, Renegade Impact, vagy valami ilyesmi fantázia nevű. Ugye itt az új memória. Hát én ezt szépen átrakom, miért ne? A gyár nem véletlenül találhatta ki ezt. Megpróbálom csipesszel. Jaj, de jó, szedi le a matricát is. Ennek baromira nem örülök. Ezt majd megpróbáljuk visszaragasztani, úgyhogy fasza legyen. És akkor átrakom erre. Ezt visszaragasztottam.
Reméljük a másik oldalra nincs ragasztva semmi. Jó, ez le is jött. Jó, ez a Samsung matrica jól lejött róla. De hál' Istennek vissza lehetett ragasztani. Ezt így visszaragaszt, vagy ráragasztom. Passzol mindkét oldal, most berakom a foglalatba. Így benne is van. Most a memórián az aksi csatlakozó nem húztam le. Hát nem is húzom le. De egyébként bármilyen más művet, tehát hogyha hűtés leszedett, akkor mindenképp le kell. Mert hozzáér a fém az alaplaphoz, még benne van a töltés, tönkre megy a processzorod. Jó, ez is kint van. Szintén leszedem róla ezt a hővezetőlapkát. Lejött, ráragasztom a másikra. Egyébként ilyen Kingston Fury. Jó, rajta van. Egyébként ez majd úgy is, hogyha melegszik, akkor rámegy, vagy ráég, úgymond. Rámelegszik. Na, ez is jön le a matricával együtt. Csak ne szakadjon el. Jó, szép óvatosan lejött. És már rakjuk rá az újra. És rajta is van. Rakhatjuk be a foglalatba. Jó. De zavaró ez a fekete lapka. Jó, be is pattant, elvileg faszán benne kéne, hogy legyen. Azért ráellenőrzök. Jó, nem lehet jobban belerakni. Ez le is jött, de visszaragasztom. Ugye itt a SSD, itt a másik SSD, most a két új RAM. Ez is megy vissza a helyére. Várja, ez nem így volt valahogy.
Így volt. Jó, faszán visszaragadt. És már mehet is vissza a hátlap. Először szépen visszapattogtatom. És utána mehetnek a csavarok vissza. Kezdjük a nem kijövős csavarra, ami nem szeret kijönni a helyére. De egyébként meg is néztem, hogy ennek van az alján egy ilyen bumszli. Szóval ez szándékosan ilyen. Tehát a többi csavarhoz képest. Ja, és beletekerni is nehezebb. Ja, most kapott bele. Csavarokat én sose húzom meg, mint egy állat. Tehát úgy, hogy pont jó legyen, úgy szoktam. Tehát, hogy nem húzom meg, mint az állat, de azért ki sem esik a helyéről. Ezt jobb is ilyen kis csavar húzóval csinálni, mert hogyha ilyen hosszúval csinálod, hogyha még a feje jó is hozzá, akkor is erősebben, mi a hosszabb, erősebben tudod meghúzni szerintem. Aztán láttam már olyat, az is egy használt laptop, amit vettem. Srác megvett 8 gigával, és ő maga cserélte ki a RAM-ot benne, és úgy meghúzta, hogy itt ezeknél a részeknél el volt törve a műanyag. És hát nem el volt törve, hanem meg volt repedve. Aztán addig jó volt, minden piszkáltad, de na hát maradjunk annyiban, nem egészséges ez, hogyha el van repedve a burkolata. Ez is benne van. Ahogy látjátok, nem egy hosszú, bonyolult művelet. Csak hát azért gyakorlatot azért igényel. Akkor először csináltam ilyet, még nekem is ilyen remegő kézzel csináltam, mert ugye mindig attól fél az ember, hogy úristen, milyen sokba kerül egy ilyen laptop, mert amúgy tényleg sokba kerül, és nehogy tönkre tegyem. Aztán először én is fostam, de most már nem. Hál' Istennek. Ja, és az is tök jó, hogy ilyen mágneses a csavarhúzó, főleg amikor ilyen kis pöcsméretű csavarok vannak. Leesik a földre, akkor keresheted. És egyébként nem drága egy ilyen, mondom 5000 forint volt ez a csavarhúzó készlet. Ugye a szerszámok olyan, hogy általában ritkán használod a szerszámokat, de amikor kéne, akkor nagyon. Na, kész is vagyunk. És akkor én ráindítok. Nem tudom. Ráindítok, megnézzük, hogy megy-e. Hát megpróbálom úgy csinálni, hogy ti is lássátok. Most csak így kézbe fogom tartani. Elindítottam.
Ilyenkor szokott egyébként gondolkodni, de úgy látom, hogy most ezt nem teszi meg, hál' Istennek. Ugye új hardware van, és akkor ilyenkor szokott gondolkodni, hogy most mi a fasz van. Indítok egy AIDA 64-et. De ezek szerint működik, már úgy nem indult volna a gép. Hol is van, azt mondja, alaplap, memória. Igen, itt írja, 32 giga benne van. De Kingston Fury, tehát itt írja Kingston Fury, 216 gigás. És akkor itt is, hogy memória 32 giga. Fasza. Na, hát ennyi lenne egy memóriacsere. Köszönöm szépen, hogy megnézted a videót. Kérlek lájkot, ha tetszett, ez nagyon sokat segítene a csatorna továbbműködésében. Iratkozz fel, és kapcsold be az értesítéseket, ha továbbra is szeretnéd látni a videóimat. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!